Volt egy szó, Gili-Galagonya. Anya elalvás előtt mesélte. Gili-Galagonya erdő, Gili-Galagonya házban. Múlt és jelen lett az egyetlen mondatrész. Onnantól mindent szavakkal színeztem, építettem és romboltam. Varázsolni tanultam és némítani, hallgatni. Kisházat gyúrni főnévből és igékkel költözni a pincébe. Kertet rajzolni melléknevekkel és csillagokat kaparni ragokkal. A szavakban élek olykor. Formájuk és alakjukon igazságuk és rendjük. A világnak már kevésbé. Nem is kellenek neki az igaz szavak. Gyöngyök gurulnak a viaszkos vásznon, csomók elnőnek a szabadság nyakán. A szavak tompán, bénultan ülnek a mondatokban. Nem húzzuk őket közel. Hallgatunk. Nézzük a lassú leépülést, az elmúlást, a szétszakadt lánc apró szemeit. Lehúnyt tekintet, ahogy a világ befelé némul, mint egy kivágott erdő. A nyomok jéghideg felülete, járatlan ösvények. Volt egy szó. Éjszaka elalvás előtt mondogattam. Hát, ha felemel, megrajzol és elrepít valahova.